A visegrádi Szűz Mária Ferences kolostort még Zsigmond király alapította 1425 után, és ennek a kolostor templomának a feltárása ez most történt meg, és a feltárás során egy egészen különleges lelet került elő. Ez a lelet már a kolostor későbbi korszakához tartozik, ugyanis Mátyás király 1473-ban újjá alapította ezt a kolostort, és hozzáfogott a felújításához is. A felújítás során nem csak az épületeket csinosították és bővítették ki, hanem egy új főoltárt is állítottak a templomba, és ennek a főoltárnak a darabjait találtuk meg a főoltár előtt kialakított kripta beomlott belső terébe bezuhanva. Egy egészen egyedi főoltárról van szó, ugyanis fehér márványból faragták, és egy olasz reneszánsz oltár darabjainak bizonyultak ezek a töredékek. Jó állapotban fennmaradt részletek alapján egyértelműen bizonyosságot nyert, hogy ennek az oltárnak a készítője a kései Quattrocento firenzei szobrászatának egyik kiemelkedő mestere, Benedetto da Maiano volt. Benedetto da Maianónak a kapcsolata régóta jól ismert Magyarországgal, hiszen a firenzei reneszánsz művészek nagy életrajzírója a 16. században Giorgio Vasari is megemlékezett arról, hogy Benedetto kapcsolatba állt Mátyással, járt is Mátyás udvarában, sőt egy anekdótában azt is leírta, hogy állítólag éppen ez a magyarországi látogatása vezetett arra, hogy márványfaragó mester lett, hiszen korábban faintarziával foglalkozott, de amint Vasari elmeséli, Magyarországra egy ilyen intarziás ládát hozott, de ez a tengeri úton tönkrement, és hát ezen elkeseredve döntött arról, hogy ezután majd sokkal maradandóbb anyagban fog dolgozni. Valószínűleg ez az anekdóta nem felel meg teljesen a valóságnak, Benedetto már jóval korábban is dolgozott márványban, azonban tény, hogy Mátyás megrendelésére is munkákat végzett. Nemrégiben sikerült őt azonosítani annak a híres Mátyás és Beatrix márványportrénak a mestereként, amely mindvégig gyűjteményben maradt fenn, és ma is a Szépművészeti Múzeum őrzi. Ezek valószínűleg a Budai Palotában Mátyás korában készültek, és a Budai Palotát díszítették. Azonban nem csak erről a munkájáról tudunk, hanem 1493-ban keletkezett két oklevél, ami arról szól, hogy Mátyás megrendelésére egy eukarisztikus tabernákulumot is készített, azonban a király halálával ugye ez a munka megszakadt. Még az sem lehetetlen, hogy az az oltár, ami ugye a korban szokás szerint, mert lehetséges, hogy valóban egy tabernákulum oltár volt, akár ezzel az 1493-ban említett művel azonos. A oltár stiláris elemei is arra vallanak, hogy Benedettónak egy kései, az 1480-as években készült műve lehet, és a templom építés története is arra val, hogy inkább már Mátyás halála után helyezhették el ezt az oltárt a templom szentélyébe, amit már minden bizonnyal második Ulászló épített fel. Maga a templom szentély is egy kiemelkedő, ilyen értékes, későgótikus épület volt. Ugyanebből a kriptából, ahonnan az oltár darabjai előkerültek, a szentélynek a boltozati elemei is előkerültek, és egy nagyon bonyolult, összetett későgótikus boltozatot tudtunk ebből rekonstruálni. Azonban mégiscsak az oltár töredékei a legfontosabbak. Egy angyalszobor, illetve valószínűleg nem is csak egy, hanem legalább két angyalszobor darabjai kerültek elő a kriptába bezuhanva, és ami a leglátványosabb és a legfontosabb, két olyan szobortartó konzol, amelyek kerubokat ábrázolnak, ezek maradtak meg legépebben. Maga a szobor, ami fölöttük volt, illetve szobrok, ezek sajnos apró darabokra törtek, azonban ezek a darabok jól értelmezhetőek, Benedetto más szobrait ismerve lényegében behelyettesíthetőek, ezek a töredékek más angyalszobrokon látható részletformákkal. Nyilván nem ennyiből állt az oltár, nem csak ebből a két szoborból és a szoborkonzolból, hanem egy nagyobb építmény lehetett. Erre val az is, hogy a mostani leletek alapján
elég egyértelműen tudunk azonosítani több olyan márványtöredéket, amik még sokkal régebben, az 1940-es évek kutatásai során kerültek elő Visegrádról. Sajnos nem tudjuk, hogy pontosan honnan kerültek ezekbe a múzeumba, és eddig nem is lehetett őket igazán műalkotáshoz kötni. Az 1950-es években, amikor ezeket beleltározták, akkor a palota legjobban ismert fehér márvány emlékéhez, a pasztofóriumhoz kapcsolták. Azonban, amikor a 2000-es években elkészült a pasztofóriumnak a rekonstrukció, akkor nyilvánvaló vált, hogy ezek nem a pasztofórium töredékei. Most már látjuk, hogy minden bizonnyal ezek is a ferences templom főoltárának a díszei voltak, és itt több olyan szerkezeti elem is ismert, párkányok, pilaszterfejezet, illetve dombormű töredékek, amelyek nem találhatóak meg a mostani leletben, viszont vannak olyan töredékek, amelyek pontosan a mostani lelethez tartozó darabnak tűnnek. Mindebből arra következtethetünk, hogy valószínűleg ez egy első pusztulása, vagy korai pusztulása volt az oltárnak, amelynek a során ezek a kis töredékek az említett kriptába zuhantak, de az oltár nagy része ekkor még állhatott, és csak később a templom teljes összeomlása idején pusztult el, és szóródtak szét a darabjai. Tulajdonképpen magának az oltárnak a pusztulása is egy nagyon érdekes és hát eléggé tragikus történet. A kripta feltárása során ugyanis egy igen érdekes történet rajzolódott ki számunkra. A kripta felső részébe a templom összeomlott boltozatának az elemeit találtuk meg, amelyek beszakították a kripta boltozatát is, és tulajdonképpen így maradtak ránk. Ahogy kiemeltük ezeket a boltozati bordákat, megtaláltuk magának a kriptának a beszakadt boltozati tégláit is, alatta viszont több olyan beszakadt kőlapot, amelyek egykor a kriptának a fedlapját alkották, azt a kőlapot, amelyet leemelve a kriptába eltemették a szerzeteseket. A beszakadt kőlapok között azonban legalább 3 csontvázat találtunk, amelyek nem szabályosan eltemetett csontvázak voltak, hanem jól láthatóan a kő darabokkal együtt dobták be őket a sírgödörbe, alattuk is, fölöttük is kövek voltak, szabálytalanul feküdtek, ráadásul az egyiküknek a fején egy szúrt seb volt megfigyelhető a koponyán, és a környezetükben pedig nagyon sok puskagolyót kilőtt és célba talált puskagolyót találtunk, de ezek ólomból készültek, és ahogy becsapódtak a célba, kilapultak, és ez megfigyelhető volt rajtuk. A halottak mellett még egy résztál is volt, amin egyértelműen fegyvernyomok voltak megfigyelhetőek, tehát úgy tűnik, hogy ezt valaki védekezésként tartotta maga elé, és így keletkeztek rajta azok a lyukak, amelyek most is megfigyelhetőek rajta. Mindemellett beomlott ablakoknak a töredékei, ablakküveg, vassarkantyú, páncéldarab is volt itt, tehát egyértelműen arra vallottak ezek a leletek, hogy valamilyen harc folyt a templomba, és ez vezetett a templom sérüléséhez. Ekkor törhettek be az ablakok, és ekkor törhetett össze az a 2 szobor is, aminek a darabjai így lekerültek a földre, majd később valaki rendet próbált rakni a templomba, ezeket a törmelékeket behúzta ebbe a nyitott sírgödörbe, és vele együtt azokat a valószínűleg ott heverő halottakat is tulajdonképpen kegyeletből ebbe a sírba helyezte el, de arra nem volt lehetőség, hogy szabályosan eltemesse őket. Tehát ez a pusztulás így valamiféle katonai összecsapásra, harcra helyezhető, azzal állhatott kapcsolatban. Erre nagyjából lehetőségünk is van, hogy ezt pontosan időhöz kössük, ugyanis az oltártöredékeken, a kerubfejeken megfigyelhető volt egy korábbi rongálás is, ami még nem az összedőléshez kapcsolódik. Az orr, a szem, a szájnak kisebb sérülései arra vannak, hogy valaki egyszer ezeket megrongálta. Erre minden bizonnyal először legkorábban 1526-ban kerülhetett sor, amikor a mohácsi csata után tudjuk, hogy a törökök fosztogattak Visegrádon, ekkor törték össze például a királypalota udvarán álló Herkules kutat is.
Tehát ezt követően történhetett valamikor az oltár sérülése, viszont minden bizonnyal 1544 előtt történhetett, hiszen 1544-ben a törökök elfoglalták Visegrádot, és ezután már valószínűleg senki nem tett volna rendet a romos templomba, tehát az 1540-es évek harcai a legvalószínűbbek, feltehetően az az ostrom, amikor Ferdinánd királynak a hadserege Leonárd Fels vezetésével megostromolta a visegrádi alsóvárat, és ekkor tudjuk, hogy valóban károk is keletkeztek a ferences kolostorba, hiszen a hadvezér kártérítést fizetett a ferences szerzeteseknek. Ekkor lehetett talán az az alkalom, amikor erre a harcra sor került, és amelynek a során ezt a két szobrot és szoborkonzolt összetörték, lezuhant, és végül is a sírgödörbe kötött ki. Az oltár többi rész azonban ekkor még állva maradt, és csak valamikor 1544 után, a templom pusztulása idején omlott be a boltozat, és törte össze magát a főoltárt is, és ezek az akkor összetört darabok azok, amelyek jobban szétszóródva a településen már az 1940-es, 50-es években bekerültek a múzeum gyűjteményébe. Egyértelműen egy olyan jelentőségű leletről van szó, amely mondhatjuk, hogy egyedülálló Magyarországon, hiszen ilyen minőségű, tényleg az első vonalúba tartozó firenzei reneszánsz szobrászathoz köthető műalkotás, régészeti ásatásból Magyarországon még soha nem került elő korábban. Ennél kisebb jelentőségű, kevésbé színvonalas alkotások természetesen kerültek elő, méghozzá éppen Visegrádon, de hát ez is nagyjából 100 évenként volt egy ilyen leletünk, hiszen a visegrádi Madonnát, amit szintén egy firenzei szobrász, a Benedetto da Maianónál sokkal kevésbé fontos és tehetséges Gregorio di Lorenzo készített, ezt a 19. században találták meg, majd a 20. században ugye a híres Herkules kutat Giovanni Dalmata művét, és hát a 21. század nagy visegrádi lelete ez az oltár, a visegrádi Szűz Mária Ferences kolostor Benedetto da Maiano által faragott reneszánsz fehér márvány oltára.